Még nincs másfél évszázada, hogy Carl Benz első motorkocsija az utakat róni kezdte, s az emberek azonnal versenyezni kezdtek az új találmányt meglovagolva. De nem csak a tulajdonosok, hanem az autógyártók is hamar felismerték a versenyek reklámhordozó szerepét, hiszen a versengés első két formája, a sebességi rekordok hajszolása, valamint a két távoli állomás közötti távolság minél problémamentesebb leküzdése volt. Ez utóbbi hozhatott aztán új megrendeléseket a sikerrel szereplő típusok gyártóinak. Az autóversenyzés bölcsője, bár könnyen rávágnánk, hogy Nagy-Britannia volt, ám ez merők tévedés. Az úttörő szerepet a franciák játszották ezen a téren. Az első hivatalosan megrendezett versenyt a Párizs és Rouen közötti 126 kilométeres távon bonyolították 1894. július 22-én. És a versenyt megnyerő de Dion bárónak is 6 óra és 48 percre volt szüksége a táv megtételéhez, ami 19 km/órás átlagot jelentett. A következő fontos állomás az 1903-as Gordon Bennett kupa, mely elsőként hozta el a lezárt pálya fogalmát az autóversenyzésbe. Ennek persze szomorú előzményei voltak, hiszen eddig a pontig a versenyek nyílt országutakon zajlottak, ahol sajnos nézők, gyalogosok és versenyzők estek áldozatul egy-egy balesetnek. A verseny maga még továbbra is közúton folyt, azonban a rendezvény idejére ezeket lezárták, és több ezer rendőrrel és az autóklubok sportbíróival biztosították, hogy az érdeklődők és arra járók ne lépjenek a pályára, és a kanyaroktól is távol maradjanak, ahol a legnagyobb esélye volt a kicsúszásnak. 3 évvel később, 1906-ban született meg a Grand Prix, azaz a nagy díj fogalma. Az Automobile Club de France rendezte verseny Le Mans-i bázissal egy nagyjából háromszög formájú 105 kilométeres megmérettetés volt, melyen 6 kört kellett teljesíteni minden nap. Ezt a versenyt a magyar származású Szisz Ferenc nyerte egy Renault volánjánál. Az idén 100 esztendős verseny, mely részben lezárt közutakon, részben pedig épített pályaszakaszokon halad végig, és jelen formájában 13,626 ezred kilométer hosszú, a világ legrégebbi, mindmáig megrendezett hosszú távú versenye, és mint ilyen, egyik pillére a motorsport 3-as koronájának, az Indianapolisi 500 mérföldes verseny és a Monacói nagydíj mellett, melyet eddig mindössze egyetlen versenyzőnek, a brit Graham Hillnek sikerült megszereznie. A 24 órás Le Mans-i verseny szemben a legtöbb ma rendezett versennyel nem arról szól, hogy ki teljesíti a leggyorsabban a kitűzött versenytávot, hanem azt méri össze, ki milyen messzire jut el 24 óra leforgása alatt. És bizony messzire jutnak a csapatok, hiszen manapság jócskán 5000 km felett teljesítenek. A rekord e tekintetben a 2010-es versenyen született, amikor is a győztes Audi R15 Plus TDI 397 kört tett meg, ami több mint 5410 kilométert jelent. Ez annyi, mint amennyit pár évvel ezelőtt a Forma 1 versenyzői egy egész évadban teljesítettek. Ott ugyanis a szabály azt mondja ki, hogy a versenytávot úgy kell meghatározni, hogy a teljesített versenykörök össztávja meg kell haladja a 300 kilométert, azaz 18 futam távjának felel meg. Tekintsük hát át nagy vonalakban az elmúlt 100 évet a győztesek tekintetében. Az 1923. május 26-27-én megrendezett legelső versenyt André Lagache és René Leonard nyerte egy Chenard Walker Type U3 15 CV sportvolánjánál, majd a Bentley évei következtek, melyet még 1925-ben és 26-ban átmenetileg visszavettek a franciák egy Laurent Dietrichel, de 1930-ig a britek uralták a pályát, hogy utána Vittorio Jano mesterműve, az Alfa Romeo 8C 4 egymást követő évben ne találjon legyőzőre. Az évtized második fele egy lagondás átkötéssel ismét a hazaiak sikereit hozta a Bugatti és a De La Haye típusáival.
hogy aztán a második világháború 10 évnyi kényszerpihenőre küldje a már akkor is kiemelkedőnek számító viadalt. Az 1949-es újraindulástól kezdve egy bő évtizedig az angolok és az olaszok osztozkodtak a bajnoki címeken, amiből csak a Talbot Lago és a Mercedes egy-egy győzelme lóg ki. A két domináns márka pedig ezekben az években a Ferrari és a Jaguar volt, melyet a 60-as évek elejére felváltott a Ferrari egyeduralma. Ezt aztán a Ford GT40 4 évig tartó legendás tündöklése követte. Ezután a 70-es évek egy vegyesebb időszakot hozott, de mégis a Porsche különböző típusai jutottak a dobogó legfelső fokára a leggyakrabban, ám nem azzal a lehengerlő fölénnyel, mint ami az előző időszak meghatározó márkáit jellemezte. Ellenben a 80-as évek a C-csoport életre hívásával a Porsche kezébe taszította a trónt, aki 7 esztendőn át őrizte is azt. Őt a Jaguar, Mercedes és Mazda győzelmei követték, míg végül a kategória kiürülése mellett az utolsó 2 évben a Peugeot uralkodott. Az ezt követő időszak a GT autók kora, ahol olyan legendás modellek sorakoztak a rajtnál, mint a McLaren F1 GTR, a Porsche 911 GT1, a Mercedes-Benz CLK GTR, vagy éppen a Panoz. A BMW V12 Elemer 1999-es győzelme azonban már nem csak az új évezredbe, hanem az LMP kategória, Volkswagen csoport, de azon belül is Audi uralta korszakába vezet, melyet a Porsche 919 3 éves uralma zárt. Ez utóbbiak már ízig-vérig hibrid hajtással rendelkező modellek voltak, ami adja magát, hogy a hibridek gyártásában élenjáró Toyota ismét megjelenjen, és 5 éven át tartó sikersorozattal koronázza meg ezt. Végül elérkeztünk az idei 100 éves verseny győzteséhez, aki pedig nem más, mint a hosszú kihagyás után a kategóriába visszatérő Ferrari 499P. Ádáz és izgalmas csatát vívva a Toyotával és a dobogó harmadik fokára felfurakodó Cadillackel. Lássuk hát, hogyan is zajlik manapság a 2 évente megrendezésre kerülő Le Mans Classic. A csapatok szerdán kezdik elfoglalni a nekik kijelölt helyeket a paddock területén, miközben az irodán az adminisztratív gépátvétel szerdán reggel, a paddockban a technikai pedig délután kezdődik el. A Hungaroringhez, Brnohoz vagy a Red Bull Ringhez szokott szem fel sem tudja dolgozni, mekkora területen foglalt helyet a paddock és az egész létesítmény. Persze szükség is van rá, ugyanis a versenyen közel 800 autó indul, 10 kategóriában, és a rajtrácsok a következőképpen néznek ki. Az első a kezdetektől, azaz 1923-tól 1939-ig a második világháború kitöréséig tartó időszak autóit vonultatja fel. A második a háború utáni újraindulás évei 1949 és 1956 között. A harmadik az aranykorszakként is fémjelzett 1957 és 1961 közötti szűk 5 esztendő autóit mutatja be. Ezt az 1962 és 1965 közötti mindössze 4 éves intervallum követi a negyedik kategóriában. Az ötödik az 1966 és 1971 közötti kor, a Ford GT40 és a Porsche 917K korszaka. Hatodikként a C-csoport bevezetéséig tartó 1972 és 1981 közi esőéra autói zárták a sort. Eddig tartottak a verseny hivatalos résztvevőinek kategóriái, azonban betétfutamként további 4 rajtrács indulói is befértek a programba. Ezek pedig 7. a C-csoportos versenyautók, 8. az 1993 és 2010 közötti időszakot felölelő ERL, azaz Endurance Racing Legends, végül 2 kategória pedig egy-egy márka szerelmeseinek fenntartva. 9. a háború előtti Bentley-ket birtoklók számára a Benjafield Challenge,
míg az idén 75 éves Porsche rajongói számára a 10. kategória, a Porsche Classic Race Le Mans nyújtott versenyzési lehetőséget. Miután a versenyző túljutott az adminisztratív átvételen, melynek során megkapta a rajtszámát, a gépátvétel következik, ami korosztálytól függően némiképp különbözően zajlik egymástól, de a lényeg minden esetben az, hogy a versenyen a résztvevők minél inkább korhű autókkal, de a korszaknak és az autók képességeinek megfelelő mértékben biztonságos módon induljanak. Jómagam a legöregebb autókhoz, az 1923 és 1939 közötti korosztályhoz lettem beosztva, ahol, mint minden más csoportnál is, 4 technikai ellenőr foglalkozott az autókkal, volt egy adminisztrátor, és még egy ellenőr, aki csak a versenyzői ruházat ellenőrzését végezte. Lévén ez a korszak még szinte semmilyen szabályrendszerrel sem rendelkezett a maga idejében azon túl, hogy az autókat a meghajtó motor kapacitásának megfelelően kategóriákra osztották, így az autó vizsgálatának alapja az adott autóhoz tartozó HTP, Historic Technical Passport, azaz egy speciális gépkönyv, melyet egy FIA által készített sablonba az autó nemzeti szövetségénél arra felhatalmazott személy segítségével állítanak össze, hogy aztán az FIA és a FIA adott típushoz jól értő szakértői jóváhagyjanak, vagy hiánypótlásra, esetleg az autó javítására vonatkozó utasításokkal visszaküldjenek. Ez a HTP tartalmaz minden alapvető adatot, amit az autóra jellemző, és megfelelő fényképek segítenek a jobb beazonosíthatóság érdekében. A gépátvétel során szemrevételezéssel nézzük meg, hogy a keverékképző rendszer azonos-e a dokumentumban foglalttal, illetve hogy a kipufogó oldal megfelel-e az eredetinek. Például a Bentley között több olyan autó jelent meg, melyeken az eredeti, gyűjtőcsöves leömlő helyét egy 4:1 rendszer vette át. Az ilyen jellegű módosítások egy úgynevezett non-conformity, azaz meg nem felelősségi eljárást vonnak maguk után. Ennek keretében a sportfelügyelők hoznak döntést arról, hogy milyen szankcióval sújtják a versenyzőt. A leggyakrabban előforduló esetekre előre kidolgozott büntetési táblázat van, mint például dinamó helyett generátort használnak egy olyan típusban, amit nem azzal szereltek, vagy esetleg ezt megpróbálják a dinamó házába beépítve elrejteni. Miután ezen szempontok szerint átnéztük az autókat, következtek a biztonsági felszerelések és a világítás működőképességének és megfelelőségének vizsgálata. Ebben a tekintetben a szabályzat elég megengedő, mert kiegészítő lámpákkal és a meglévők szerkezetének bizonyos fokú modernizálásával lehet fokozni az egykoron nem túl hatékony világító testek képességeit, a határ azonban a halogénizzóknál húzódik. Annál fejlettebb megoldást már nem lehet az autókra szerelni, így a projektoros, xenon és LED lámpák kiesnek a játékból. Végül az abroncsok típusának és állapotának ellenőrzésére került sor. Az újabb autók kategóriáiban már az oltóberendezésen túl ülések, biztonsági övek, illetve bukócsövek ellenőrzése is része volt a gépátvételnek, hiszen ezen időszakokra már rendelkezett az FIA szabályrendszerrel, illetve a K-függelék is tartalmaz előírásokat a különböző eszközökre vonatkozóan. A gépátvételt követően, mely csütörtök este zárult, a pénteki nap már az egyzések időszaka volt. A verseny hivatalos kategóriái mind időmérő egyzéssel kezdték a napot, korcsoportonként elkülönítve. Míg a box utcában a mezőnyök váltották egymást, a rendezvény főtámogatói által kiemelt ügyfeleknek és sorsolásokon szerencsés nyerteseknek biztosítottak lehetőséget ismerkedni a pályával utasként a márkák sportosabb modelljeiben. Ebédidőben és egyéb a programban meghatározott időszakokban pedig a különböző márkaklubok kiállított autói merészkedhettek fel a pályára, hogy egy élvezetes száguldásban örömöt szerezhessenek büszke tulajdonosaiknak. Ezekből pedig nem volt hiány, hiszen a pálya területén belül 9200 klubos autó került kiállításra.
Így aztán mindig akadt kellő számú jelentkező, hogy ellepjék a 13,5 kilométeres aszfaltcsík minden szegletét. Mindeközben a technikai ellenőrök sem tétlenkedtek. Az előkészítő rajtrácson segítettük az autók megfelelő helyre történő felsorakozását, majd az autók és versenyzők biztonsági felszereléseinek vizsgálatára is sort kerítettünk. Ellenőriztük a ruházat helyes használatát, és az autókban az oltórendszerek élesítését, vagy az éjszakai etapok alatt a világító berendezések működőképességét. Az est leszálltával, ami itt olyan fél 11 órát jelentett, elindultak az éjszakai jegyzések is, hogy mindenki megtapasztalhassa, milyen is az alig pislákoló lámpák fényében beleszáguldani az éjszaka sötétjébe. A szombati nap délelőttén elkezdődtek a versenyek is. A betétfutamok közül az Endurance Racing Legends, azaz a legfiatalabb autókat felvonultató mezőny nyitotta a sort, majd a pályára gördültek a Porsche Classic Race Le Mans résztvevői, hogy az ebéd előtt a hangulatot soha nem látott 45 darab C-csoportos versenyautó üvöltése és száguldása emelje még magasabbra. Ebéd után a program egy parádéval folytatódott, ahol 30 olyan autó felvonulását láthatta a közönség, melyek egy-egy évben a tényleges győztesei vagy kategória győztesei voltak a versenynek. Ezeket az autókat ez alatt sokszor olyan hírességek vezették, akik korábban győztek itt Le Mansban, mint az 5-szörös bajnok Forma 1-et is megjárt Emanuele Pirro, a 6-szoros győztes és a Forma 1-ben 2 évadban is második helyen záró Jackie X, vagy a győzelmek számát tekintve rekordernek számító Tom Kristensen, aki 9-szer állhatott fel a dobogó legfelső fokára a híres 24 órás versenyen. A hivatalos verseny kezdete előtt még 2 betétprogram kapott helyet. A háború előtti Bentley futama és az elsősorban a versenyben induló pilóták gyermekeit felvonultató Little Big Man, azaz Kis-nagy emberek névre keresztelt parádé, ahol az 5 és 13 év közötti gyerekek a híres autók kicsinyített másaival Rafael Nadal rajtjelére pattantak az autóikba, és indultak el az ikonikus Dunlop híd irányába. A kis autók elvonultával elkezdődött az első rajtrács felsorakoztatása a pálya Box utca felüli oldalára, majd a pilóták elhagyták autóikat, és a pályatest túloldalán autójukkal szemben helyezkedtek el, hogy a teniszcsillag zászlójának felemelésével a 24 órás verseny hagyományainak megfelelően délután 4 órakor az autókhoz futással megkezdődjön a verseny. Innentől kezdve az egyes rajtrácsok váltották egymást a pályán, így mindenki vezetett a szombat délutáni esti, szombatról vasárnapra virradó éjszakai időszakban, és végül vasárnap egészen délután 4 óráig a nappalban is. Néhány kategóriában a felügyelők kijelöltek autókat végellenőrzésre, melynek során a technikai ellenőrök az autók megbontásával bizonyosodtak meg arról, hogy a versenyző nem használt-e szabálytalan alkatrészt vagy megoldást, ami esetleg versenyelőnyt jelenthetett számára. Szerencsére ilyesmire a vizsgált autók egyikében sem leltünk, de találkoztunk rengeteg újra gyártott alkatrésszel, ami némiképp megmagyarázza, hogyan is mertek és voltak képesek már a legöregebb autók is közel 200 km/h sebességet elérni a Mulsanne egyenes első lassítója előtt. Aki pedig kíváncsi az eredményekre is, látogasson el a www.lemansclassic.com oldalra, ahol francia és angol nyelven tájékozódhat az indulókról. Link alább a leírásban található. És hogy mi volt még a helyszínen. Azt sajnos lehetetlenség volt ilyen rövid idő alatt megtekinteni, így elmesélni sem tudom. De az biztos, hogy a pályára kilátogató 235 000 néző egyetlen perccel sem maradt látványosság és program nélkül. Voltak koncertek, vásári forgatag és autók vége láthatatlan mennyiségben. A pályterületén belül T1-es transzporterek legkülönbözőbb változatai szállították a versenyzőket és a VIP vendégeket,
de csatasorba álltak a Willys jeepek is, és meg annyi érdekes vagy mókás jármű a 20. századból. Akinek kicsit több pénz lapult a zsebében, az az Art Corial aukciós árverésén könnyíthetett rajta, ahol 120 autó mellett Johnny Hallyday motorcsónakjára és számos Le Mans-nal kapcsolatos relikviára is licitálni lehetett. Minden árkategóriában kínáltak autókat, a pár ezer eurós Alfa Sprinttől, a Bugatti Veyronig és az utcai autóktól a rally autókon át a Le Mans-i prototípusig. Mindeközben a Luigi Chinettiről elnevezett múzeum egy különleges kiállítással tisztelgett a centenáriumnak. A tárlat állandó szereplői mellé számos más múzeumból és magángyűjteményből kölcsönöztek autókat, hogy a legteljesebben mutathassák be a verseny történetét. Ez a kiállítás az idei 24 órás versenyt megelőzően nyitotta meg kapuit, és július végéig volt látogatható. Bár akadtak olyan autók is, melyek ezen a hétvégén nem a tárlatot gazdagították, hanem a versenypályán rótták a köröket. Külön érdekessége volt a kiállításnak, a valaha indult valamennyi autó 1.43-as méretarányú modelljét bemutató vitrinsor, mely nem kevesebb, mint 4478 miniatűrt vonultatott fel, évenkénti bontásban és az adott év győzteseit külön dobogóra emelve. De a látnivalók sora nem ért véget a pálya kerítéseinél, hiszen a nézői parkolókban és kempingekben további autócsodák sorakoztak megszámlálhatatlan mennyiségben. Szürreális volt látni az Aston Martinokat vagy Lamborghini Espadát a kempingsátrak mellett parkolni, pedig sok ilyen akadt. Mert ez a rendezvény nem egyszerűen egy autóverseny, hanem az autózás legszebb éveinek közös ünnepe volt.